Viszontlátásra! Hát igen, az adóügyek. Milyen jogszabályok változnak? Mikor és mennyi adót kell fizetnem? Segít majd valaki az APEC ellenőrzésnél? És még sorolhatnám azt a sok-sok kérdést, amelyet csak egy naprakész tudás birtokában lehet megválaszolni. Üdvözlöm! Négyesi Gáborné vagyok, a Bruttó Profit könyvelőiroda tulajdonosa. Irodánk 1991 óta immár 17. éve működik sikeresen. A szervezettség és a szakértelem a legfőbb biztosítékai a hibátlan munkánknak. A jó munkavégzésben vezetőkönyvelő, belső ellenőr, könyvvizsgáló és ügyvéd a segítőtársam. Összeszokott csapat vagyunk. Az évek során komoly gyakorlatra tettünk szert a visszamenőleges könyvelések terén is. 19 átfogó ellenőrzésben, 80 ÁFA ellenőrzésben képviseltük partnereinket sikeresen az elmúlt 17 évben. Maximálisan képviseljük partnereink érdekeit. Pontos, szakszerű, korrekt munkát végzünk. Mindig megkeressük az optimális megoldást. Mi nem szeretünk fölöslegesen adót fizetni, és partnereinkkel sem fizettetni. Ön biztos nem fizet több adót, mint amennyit nagyon muszáj? A jó együttműködéshez szimpátia és bizalom kell. Jöjjön el hozzánk egy kötelezettség nélküli ismerkedésre. Megnézzük, tudunk-e együtt dolgozni.